Jó reggelt! Reggelt! Az iskola rendőre programhoz az elmúlt tanévben 2826 közoktatási intézmény csatlakozott. Az érintett polgárőrök létszáma elérte a 2039 főt. Az új 2023-2024-es tanévben tovább folytatódik, így az év első tanítási napján ott lesznek a rendőrök, valamint, ahol szükséges, a polgárőrök is, hogy segítsék a kicsiket szeptemberben. Örülök meg, hogy a gyereket el tudom egyedül engedni az iskolába nyugodtan. Nem félek attól, hogy esetleg valami közlekedési baleset, ilyesmi történik a gyerekkel. És más egyéb dolog is. Ehhez a rendfenntartók még a tanév kezdete előtt áttekintették valamennyi frekventált helyen lévő iskola közvetlen környezetének a közlekedésbiztonsági helyzetét. Ennek során a helyi önkormányzattal, illetve az illetékes közútkezelővel közösen az érintett oktatási intézmény képviselőit is bevonva forgalomszervezési és technikai bejárást tartottak. Nagyon örülök neki, hogy lehetőség van erre, hogy a biztos urak itt biztosítják a gyerekeknek az átkelést. Elég forgalmas útszakaszról van szó, tehát azt gondolom, hogy nem biztos, hogy csak iskola kezdés idején, de legalább ilyenkor is itt vannak, és akkor így biztonságban érezzük a gyermekeinket az iskolába jutás idején. A tanévkezdéskor a napi oktatás kezdetének és befejezésének időszakában rendőri jelenlétet fognak biztosítani azon általános iskolák környékén, ahol ez közlekedésbiztonsági szempontból indokolt. Ennek a programnak a része minden tanév elején a demonstratív rendőri, illetve polgárőri jelenlét azokon a helyeken, ahol az iskolákba sok-sok gyerek megy el, így a kijelölt gyalogos átkelő helyek környéke és olyan iskolák környéke, ahol nagyon nagy a járműforgalom. Szekszárdon több helyszínen is jelen vannak a kollégáim a polgárőrökkel közösen, így a 4-es számú általános iskolánál, a Baka általános iskolánál, a Mészáros Lázár utcai, illetve az Rényi utcai kereszteződésben lévő gyalogos átkelő helynél. Ennek az ellenőrzésnek az a célja, hogy a tanév kezdetével mindenkit megpróbáljanak arra buzdítani, hogy biztonságban tudjanak eljutni a gyermekek az iskolába, illetve a járművezetők és a gyerekek is megszokják egymást a nyári szünet után, hogy mindenki vissza tudjon rázódni minden napokba. Egyrészt segíteni fogják a gyermekek biztonságos közlekedését, másrészt figyelmet fordítanak majd a kijelölt gyalogos átkelőhely megközelítésére, a biztonsági öv és a gyermekbiztonsági rendszer használatának ellenőrzésére.